Harmadik fejezet. Nem iszakálom. Figyelitek! Nem pütű! Playboy. Nehogy tudok el aludni. Én a legjobb pózba! Na, kutyapózni. Nem, fakad, hogy itt szoktam. Toffán tudta. Ó, esik be a finga. Kyllä. Nem igaz, nem csak itt szoktál aludni, hanem hazudjál már, Vivian. Jó, így is szoktam. És a nyelved is kint van. Csukd ki megint, kis kurva vicces. Nézd, úristen. Légy. Csak majd beálltak mellé. Ennyi orri. Amúgy nem együtt szoktuk aludni. Nem, én csak aludni, ha valakivel alszak. Én meg így. Ahhoz szedjük. De, vagy így szoktam. És valaki lenyalja neki a tokat. Nem. Jó van. Szép, igen, így. Vagyunk.